Sziasztok! Ez itt egy Fortnite-os videó lesz, bármit egy locker bemutató. Mr. Sandwich a nevem, nyugodtan lehet rendelni, és aki jön egy jegybe és elve, az kap egy giftet. Nem ilyen nagy szám lesz, vagy ilyen nagyon nagy gift. De igen, na lássuk, locker. Először megyek a skineknél, mindenki ott szereti. Skinek. Így látjátok. Ilyen krumpeket használok. Ennyi a skinem, ami 35 skin. Úgyhogy, igen, bocsánat, ha belelóg az ujjam. FNC, bocsánat, bebulink. Úgyhogy, így, ezek vannak. A pickaxe, itt nagyon sok az, ami vásárol.